Tényleg vak vagy? Tényleg. Hú, vazzeg. Az nem jó. Miért? Miért nem jó, Petikém? Legalább nem látom a hülye fejedet. Jó, lehet, hogy jó, érted, de a seggberúgást is meg lehet szokni, nem? Igen, ugyanaz a vakság, meg a seggberúgás Arra vigyázz, ugyanaz. Lenes, hallod? Honnan? Mi az, hogy honnan? Nem látod? Vagyunk fenn a szabadságszobornál, fölrepültünk. Mi? Hol? Milyen szabadságszobornál? Milyen szabadságszobornál? Mi van, mi nem tetszik? Minden tetszik, Petikém, csak nem értem, milyen szabadságszobor. Mikor a kis Horti fiának, a kis Hortinak csináltak szobrot. Itt? Milyen Horti? Ne idegelj már, kapa, menj már a francba, ki az a Horti? Peti, te magyar történelem szakon végeztél, igaz? Igen, és? Na mindegy, most lemegyek a te szintedre. De ne menjél sehova, hallod, mert rohadt magasan vagyunk. Peti, a Horti korszakban élt. Igen. Eddig tudod követni? Igen, és? Na ennek a Hortinak, aki a Horti korszakban élt, volt egy fia, és ez meghalt az orosz fronton. Igen. És neki csinálták ezt a szobrot. És most hol van? Mondom, meghalt az orosz fronton, Nem a gyerek, a szobor hol van, mert nincs itt semmi. Petikém, közben bejöttek az oroszok. Igen? Igen, itt közben történt egy más, tudod? Aha, te, És várjál, Petikém, ne ugassál, nem fejeztem be. Jó, mondjad csak. És a kis Horti szobra helyén egy orosz csávónak a szobrát, érted? Értem, és az most hol van? Petike! De itt az sincs itt. Petike, közben kimentek az oroszok, bazd meg! Igen? Igen! Jöttek, mentek! Lehet, hogy tőled nem búcsúztak el, de kimentek! Aha. Nem vitték magukkal, te barom! Innen vitték el! Érted? Innen elvitték, és most ott van a szobortemető!